elkezdtünk a világítás kapcsolóval. Ott én már belepattintottam egy ledet. Innen is, mert ugyebár ezek forrasztva vannak. Szét kellett szerintem totálisan az egész dolgot. És akkor ezt most így szépen összetoljuk. Ma is megpróbáljuk. Ez összepattant a frankon. Csak itt lett még a műszerfalomban járnak. Most le van kapva megint csak. Így fölraktuk. És akkor adom neki egy kis pilácsot. Hopp. Mi sütő. És ez most világos. Lekapcsolom már a vakut, hogy így. Szerintem tök faja. Na pá.